Esküszöm, nincs olyan ember, aki leül a Korán mellé, és ne állna fel onnan valamilyen változással, hogy ne lenne több vagy kevesebb, mint előtte. Nincs olyan, aki kinyitja a muszhafot, a Korán írott példányát, és ugyanabban az állapotban hagyná ott. Vagy jobb lesz, vagy rosszabbá válik. Hogyan? Rendben, a növekedést értjük. De hogyan lehet csökkenés? Hát nem hallottátok Allah, a fenséges szavait. A Koránból olyat küldünk le, ami gyógyulás és irgalom a hívőknek. Az igazságtalanoknak azonban csak veszteséget növel. Korán 17. Szúra 82. Ája. A hívő, amikor leül a Korán elé, amikor kinyitja Isten könyvét, és olvassa az ő szavait, akkor a hite növekszik. Akár tud róla, akár nem, feltéve, hogy szíddel lélekkel ül oda, vágyva a tanulásra és a hatásra, még akkor is, ha nem ért minden egyes szót, még ha nem is szakértő a nyelvben, sem a magyarázatokban. Hiszen ő Allah beszédét olvassa, a jelentések alapját érti, és így biztosan növekszik. A próféta, béke legyen vele, azt mondta, aki jóra vezet, olyan, mint aki azt cselekszi. Ugyanaz a jutalom jár érte. Kattints és légy részese, insallah.